Vendég a háznál. Gyerekekről felnőtteknek. A Kossuth Rádió családi magazinja. Amatőrként vagy hivatásos muzsikusként, zenekarban játszva, vagy templomi közösségben szolgálatot teljesítve, a zene a közös családi program és az ünnepek része azoknál, akikhez ma ellátogatunk. Először Szűcs Péter Pálhoz és kisfiaihoz érkezünk, akik idén egy családi zenekart alapítottak. Ervin még csak 7 éves, Roland pedig 9. Ők kísérik édesapjukat. Roland 9 éves, és a basszusgitár a hangszere. Az a kedvencem. És mikor kezdted a gitározást? Már 7 évesen már immelámmal játszottam, utána... Immelámmal az mit jelent? Az, hogy még csak pengettem, nem tudtam semmit, csak pengettem, mert jó szólt az éhúr, az a legvastagabb, és már így 8 éves koromban már kezdtünk el így zenéket játszani, szóval zenélni. És 2023-ban alakult ki a Pepperton, névvel, logóval, matricával. És mi az a Pepperton? Az egy együttes, miben az apa, a tesóm és én vagyok benne. Nem volt nehéz neked egy gitárt a kezedbe venni, mert itt lógnak a falon. És miért a basszusgitár? Nem mindenki a szólógitárt szeretné? Hát csak ugye nem annyira mindegy, hogy egy gitárt hogyan pengetünk. Eleinte én is szólógitáros akartam volna lenni, mert ugye abból van a legtöbb sztár, meg ilyenek, de eleinte is fölfelé pengettem így. Aztán meg apa egyszerre azt mondja, elkéri tőlem a gitárt, és oda kicseréli a Fender Squier basszusgitárra. És én azt mondom, hogy és elkezdek rajta csak így pengetni, és azóta az a hangszerem, és nagyon megszerettem, és rájöttem, hogy anélkül nincsen zene. Szóval, ha én szólógitáros lettem volna, akkor kellett volna egy basszusgitáros. Basszusgitáros viszont mindenhova kell. Hát, ami mindenhova kell, az a basszusgitár és a dob, szerintem. Aha. És ki tanít téged? Az apa, de nem hagyományos módon. Az édesapa Szűcs Péter Pál. Mit jelent ez, hogy nem hagyományos módon? Azt jelenti, hogy a gyerekeknek lazaságot és örömöt tanítok hangszerrel a kezükben. És tulajdonképpen ez a játékszerük, és megtanítom a gyerekeket ezen játszani. Pontosabb ez azt jelenti, hogy konkrétan meg is nevezzem, hogy olyan dallamok és olyan rezgések és olyan ritmusokat mutatok nekik, amelyeket a megfigyeléseim alapján nagy valószínűséggel szeretni fognak játszani. És ez be is igazolódik, tehát amikor elkezdik azokat a ritmusokat, látom, hogy jönnek vele, jó ide jó, apa, én ezt már le tudom játszani, és onnantól el sem akarja engedni, és fogja azt a szekvenciált zenei variációt, vagy témát, és hát nagyon egyszerű alapoktól indulok. Gyerekzenékkel, gyerekdalokkal kezdtem, de azokat én feldolgoztam. És mivel kisgyerekeknek zenélek, a kisgyerekeknél is tapasztaltam, hogy bizony a kisgyerekeket nem illik lenézni. És egy kisgyerekkel nem csak gügyögni kell, és nem csak úgy énekelni, ahogy nagyon sokan talán gondolják, hanem bizony nagyon-nagyon értelmesek, és ahogy ez az értelem visszacsillan a szemükből rám, amire én válaszolok nekik egy
zenei gondolattal, ami időnként elég meglepő, és akár egy kicsit talán még a rockzenéhez is hasonlíthat, nagyon hálásak. És azt jelzik vissza, hogy igen, értjük, ez jó nekünk, és már mozdulattal, mosollyal, akár verbális, akár bármilyen hangi reakcióval ezt igazolják. És ugyanezt láttam a fiaimnál is, hogy bizony akkor lehet ezt bátran kezelni. És amikor megjelenik egy-egy ilyen motívum a kezükben, akkor az megerősíti őket abban, hogy már le tudnak játszani valamit. De közben csepegtettem a zeneelméletet is. Mindezt úgy, hogy a gyereket hagyom játszani. Ha ő azon a szinten van, hogy ő még nem akarja elfogadni a segítséget, mert ő úgy fogja azt a dobverőt, mert ő még igenis alulról fölfelé pengeti azt a gitárt, akkor hagyom, és figyelem, és nézem, hogy rendben, ebből mi sül ki. Ezek hetek, hónapok természetesen. De amikor már elfogadja a segítséget, akkor az történik, hogy megértett valamit. Ugrottunk egy szintet, és a segítség által még több lett, mint tegnap. Így történik ez a nem hagyományos zenei gondolkodásom. Kifejezetten a gyerekekből, a munkám és a saját gyerekeimnek a tapasztalatából jön ez. És a saját gyerekkorából onnan mi jön? A saját gyerekkoromból egészen más, hát ott a hagyományos poroszos zeneiskolai tanulmányok jönnek. Én azok kivételes emberek közé tartozom, akik szerették a szolfést. De jól tudom, hogy az emberek nagy része nem szereti a szolfést, és én sem merem azzal kezdeni, mert nem tartanánk ott, hogy ezzel a két sráccal, akkor még 6 éves és egy 9 éves fiúval egy 1 órás koncertet adunk szabadtéren. És ott van a közönség, és a gyerekek figyelmét ez a zenekar fönn tudja tartani. A gyerekek figyelmét, amit tudjuk, hogy nagyon speciális figyelmet kíván, hiszen állandóan spontán kell lennünk. Figyelni kell nagyon is a gyerekek közönségét, és úgy hangszerelem a gyerekdalokat, hogy nem csak a kisgyerekeknek, hanem a szülőknek, a nagyszülőknek és a még nehezebb korosztálynak, a kamaszoknak is szól, hogy őket is lekösse, és egyre járjon a lábuk. Ervin a dob felszerelését és a különböző ütőket mutatja meg. Ez melyik ütő volt? A filcütő. És melyik következik? A dobseprő, az ilyen jazzeknél használják ezt. Ez itt a műanyag végű, ez egy picit hangos lesz. És jön a fag végű. És amit a születésnapodra kaptál, nézd csak, az itt van. Szénszálas. Jó, ez nagyon jó, mert ez is műanyag végű, csak itt egész műanyag. És mikor ültél először a dob mögé? Hát, amikor 5-4 évesen már elkezdtem mint dobálni össze-vissza, de akkor már így tamtam, így ilyen össze-vissza mostam, meg csináltam, mert akkor még pröntyi volt, és mikor már kezdtem 5 éves lenni, meg 6, akkor már kezdtünk már zenéket tanulni, meg zenéket hallgatni, és mikor már 7 éves lettem, én most vagyok, és pont 7-én lettem 7 éves. Ezért is most tanultuk még csak meg nemrég a Rádió Zomni Stormot. És mi a jó neked ebben? Hát az, hogy legalább zenélhetek. Roland, tiéd volt először a dob? Igen, először. Én azt hittem, hogy a dob az olyan nehéz, és hogy akkor olyan jó lesz benne, meg ilyenek. Eleinte még jól ment, de és szinten megálltam, és ott váltottam. És a gitár, ott meg nem állsz meg egy szinten, hanem mész. Meg megyek feljebb. És neked milyen az, hogy együtt zenéltek? Jó érzés, öröm. És most mindjárt hallani fogunk valamit. Egy basszus gitár szólót. A csillagok a világűrből a föld légterébe hatolva, torzóság, szellők szárnyán, felhők fölött száll valahol, sassuhok, fecskeredben rókalokozik, medve barangol, a gyalogos gyalogol, a kutya kutyagol, a lovas lovagol,
az anyja hátán, mama gól.